Gazdaságunk közel 1300 hektáron gazdálkodik Pest megyében, teljes területtel benne vagyunk az AKG célprogramban, főnövényeink repce, búza, árpa, napraforgó, kukorica. A gazdaságunk gépesítése úgy gondolom, hogy elég korszerű, mivel automata kormányzással dolgoznak a traktorosaink, rendelkezünk egy damman önjáró permetezővel, mellyel le tudjuk deszikálni a napraforgót és a repcét is. A talajoltó baktériumkészítményeket 5 éve kezdtük el használni, elsősorban ősszel használtuk szárbontásra, ezt követő évben hoztuk be a technológiába, hogy tavaszi kultúrák elé magátkészítéskor is kitettük. A második évtől javult a talaj szerkezete a baktériumtrágyázás hatására, ezt gázolaj felhasználásban is tudtam mérni, mivel kevesebb gázolajjal tudtuk ugyanazt a műveletet elvégezni a területeinken. Javult a talajvíz megtartó képessége, mivel az elmúlt 3 évben aszályos időjárásunk volt, és viszonylag jó terméseredményeink voltak. Akkor elmondható még, hogy a talajoltás következményeképpen tudtuk csökkenteni a műtrágya felhasználásunkat is. A technológiának köszönhetően a termésátlagaink stabilizálódtak a környezeti hatásoktól függetlenül. Területeink 70-80%-a nitrátérzékeny, nagyon fontosnak tartjuk a környezettudatosságot, ezért is döntöttünk 5 évvel ezelőtt amellett, hogy a baktériumkészítményeket elkezdjük használni, mindazonáltal, hogy csökkenteni tudjuk a nitrogén felhasználásunkat és a természetet meg tudjuk óvni, a talajéletet is meg tudjuk óvni. Az idei évben használjuk először a biofil készítményt, azért döntöttünk emellett a készítmény mellett, mert minden évben keressük a legjobb megoldásokat a talajaink művelésére. A talajaink nagy része savanyú és normál, ez a készítmény mindkét talajra ad megoldást külön-külön.